Íme az Isten báránya, aki elveszi a világ bűneit. Vegyétek és egyetek ebből mindnyájan, mert ez az én testem, mely értetek adatik. Vegyétek és igyatok ebből mindnyájan, mert ez az én vérem kelyhe. Ezt cselekedjétek az én emlékezetemre. Az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében. Békesség veletek! Eljön Krisztus, a mi királyunk, várjuk az ő érkezését, egészen közel van, és a mai evangélium kiemelkedő üzenete, Emmanuel velünk az Isten. Ez az isteni velünklét jelenti számunkra a teljességet, vágyaink beteljesedését, vágyaink megtisztulását, életünk boldogságát. Vágyakozunk erre. Közel az Úr, jöjj el, Urunk, hogy tapasztalhassuk velünk az Isten. Vizsgáljuk meg lelkiismeretünket és bánjuk meg bűneinket, hogy méltóképpen ünnepelhessük az Úr szent titkait. Gyónom a mindenható Istennek, és nektek testvéreim, hogy sokszor és sokat vétkeztem, gondolattal, szóval, cselekedettel és mulasztással. Én igen nagy vétkem. Kérem ezért a boldogságos, mindenkor szeplőtelen Szűz Máriát, az összes angyalokat és szenteket, és titeket testvéreim, hogy imádkozzatok érettem, Urunkhoz, Istenünkhöz. Irgalmazzon nekünk a mindenható Isten, bocsássa meg bűneinket,
és vezessen el az örök életre. Könyörögjünk. Mindenható Istenünk, a bűn szolgaságra vetett minket, és így ősidők óta igája alatt görnyedünk. Engedd, hogy fiat születésének várva várt ünnepe szabaddá tegyen minket. A mi Urunk Jézus Krisztus a te fiad által, aki veled él és uralkodik a Szent Lélekkel egységben, Isten mindörökkön örökké. Olvasmány Jeremiás próféta könyvéből. Prófétája által jövendől az Úr. Igen, jönnek napok, mondja az Úr, amikor igaz sarjat támasztok Dávidnak. Királyként uralkodik majd, bölcsen kormányoz, s gondja lesz a jogra és az igazságra az országban. Az ő napjaiban megszabadul Júda, és biztonságban él Izrael. Ez lesz a neve, amelyen szólítják. Az Úr, a mi igazságunk. Jönnek napok, mondja az Úr, amikor nem azt mondják többé, amint igaz, hogy él az Úr, aki kihozta Izrael fiait Egyiptom földjéről, hanem amint igaz, hogy él az Úr, aki visszavezette és hazahozta Izrael házának ivadékát Észak földjéről, és azokból az országokból, ahová szétszórta őket. És a saját földükön laknak majd. Ez az Isten igéje. Istennek legyen hála. Igazságodat a király fiának.
igazságosan ítélkezzék népeden, és méltányosan minden szegényen. A Messiás király napjainkor az igazság virága gyűlik, és teljes béke lesz a világ végén. Megszabadítja a szegényt, aki hozzá kiállt, a nyomorultat, aki nem segít senki. Kíméli a kicsint és a gyengét, a szűkölködőt megsegíti. A Messiás király napjaiban az igazság virága nyílik, és teljes béke lesz a világ végén. Az Úr legyen veletek. És a te lelkeddel. Evangélium Szent Máté könyvéből. Jézus Krisztus születése így történt. Anyja, Mária, jegyese volt Józsefnek. Mielőtt azonban egybekeltek volna, kitűnt, hogy Mária gyermeket fogant méhében a Szentlélektől. A férje, József, igaz ember volt. Nem akarta őt megszégyeníteni, ezért úgy határozott, hogy titokban bocsátja el. Míg ezen töprengett, megjelent neki álmában az Úr angyala, és így szólt. József, Dávid fia, ne félj attól, hogy feleségül vedd Máriát, mert a benne fogant élet a Szentlélektől van. Fia születik majd, akit Jézusnak nevezel, mert ő váltja meg népét bűneitől. Mindez pedig azért történt, hogy beteljesedjék, amit az Úr a próféta által mondott. Íme a szűz gyermeket fogan és fiút szül, és az Emánuel nevet adják neki, ami azt jelenti, velünk az Isten. Amikor József felébredt álmából, úgy cselekedett, amint az Úr angyala parancsolta neki. Ezek az evangélium igéi. Áldunk téged, Krisztus! Kedves testvérek! Adventi készületünknek mai közös gondolata a római levelet követve, Nem nagyra vágyók, hanem együttérzők az alacsony rendűekkel. Ilyenek a keresztények, erre törekszünk, így szeretnénk élni. A kicsinyek a Szentírás szóhasználó szerint azok, akiknek a hangját nem hallja meg senki. Az alacsony rendűek ők, a kicsinyek, akik nem számítanak. Nem számítanak, mert betegek, mert szegények, mert társadalmi szempontból nincs nagy jelentőségük vagy súlyuk. Kicsinyek, akik talán
szavazataikat sem tudják megfelelő helyre elhelyezni, azok az emberek, akik úgy tűnik társadalmunkban, kultúránkban perifériára kerülnek. Irgalmasnak lenni, ugyancsak a Szentírás szóhasználata szerint, azt jelenti, szikla hűséggel van jelen az Isten az ember életében, és együtt érez úgy ezzel a hűséggel, együtt érez, mint ahogyan az anya a gyermekével, a testvér a testvérrel. Tehát amikor azt halljuk a római levélből, hogy legyünk együttérzők az alacsony rendűekkel, akkor hallgassuk meg a kicsinyek hangját, és együttérző módon testvérként próbáljunk segítségükre lenni. Gyönyörű foglalata ennek a gondolatsornak, a kivonulás könyvének a leírása. Erre utal Ferenc pápa, amikor az irgalmasság szentévét meghirdette, és ez a rövid szentírási szakasz így szól: hozzám kiáltottál népem Egyiptomból, a fogságból, fülembe vettem szavadat, megkönyörültem rajtad, és megsegítelek. Az Isten ilyen, meghallja a rabságban lévő embernek a hangját, meghallja a nyomorúságban küzdő ember kiáltását, fülébe veszi azt, sajátjává teszi, megkönyörül rajta, együtt érez vele, és megszabadítja. Amikor azon gondolkodunk, tudjuk ezt, az isteni irgalmasságot, isteni együttérzést felszítani a szívünkbe, kialakítani azt, akkor ugyancsak Ferenc pápa figyelmeztet bennünket, mi amikor az együttérzésről, az irgalmasságról gondolkodunk, amikor a kicsinyeknek a megsegítéséről gondolkodunk, akkor ezt már csak úgy tehetjük, mert ez a tény, hogy nekünk az Isten már irgalmazott. Az irgalomról nem mint egy elvont valóságról gondolkodunk. Az együttérzés számunkra nem egy elméleti, egy intellektuális megfontolás, hanem egy konkrét valóság, egy kapcsolat, egy élettér, amiben benne vagyunk, és ennek kialakításában az Isten a kezdeményező. Ő az, aki meghallgatja a kicsinyek hangját, ő az, aki fülébe veszi, ő az, aki együttérez, és ő az, aki azt mondja: megkönyörülök rajtad, irgalmazok rajtad, és megmentelek, megszabadítalak. Nekünk már irgalmaztak. És ezért szükséges, hogy ebben az együttérzésben, a kicsinyek hangjának a meghallásában az irgalmasság cselekedeteit gyakoroljuk. Azokat, amelyeknek van szellemi-lelki vonatkozása, és van testi vonatkozása is. Ugyanakkor nem a cselekedeteknek a mienségén, nem a cselekedeteknek a súlyán, akár még sokaságán sincs hangsúly, hanem sokkal inkább azon, hogy mi az irgalmasság testi-lelki cselekedeteit akarjuk gyakorolni. Miért? Mert a reménységünk az üdvösségre szól, mert hiszünk az Isten jóságában, hiszünk abban, hogy ő már nekünk irgalmazott. Ez a reményünknek az alapja. És ezért hitben meghozzuk a döntéseinket, és tesszük a szeretet cselekedeteit. A bátorítást, a vigasztalást, az erőadást, a látogatást, a javaknak a megosztását, mert csak akkor vesszük fülünkbe a kicsinyek hangját, ezeket a krisztusi cselekedeteket cselekedjük meg. Az együttérzés tehát, amit a római levél mai reggel szívünkbe akar vésni, az cselekvést jelent. Együttérzek másikkal, azt jelenti, cselekszem vele, cselekszem érte. Mégpedig a szeretetnek a konkrét és közvetlen cselekedeteit valósítom meg. Krisztus gesztusa ez. Krisztus, aki, ahogyan olvassuk az evangéliumokban, magára veszi Izaiás prófétának a mondatait: ki az, kit küldjek, ki megy, aki
hogy teljesítse az akaratát az atyának, és elhangzik az igeinek a válasza, itt vagyok, küldj engem, hogy megtegyem mindazt, amit kívánsz. És aztán a názáreti zsinagógában felolvassa a tekercset, és azt mondja, ma beteljesedett az írás, mert a vakok látnak, sánták járnak, betegek gyógyulnak, börtönben lévők szabadulnak, a szegényeknek pedig hirdetik az evangéliumot. És ugyanezeket a gondolatokat fogalmazza meg, amikor a boldogság mondásokban bennünket tanít. Boldogok a lélekben szegények, boldogok, akiket üldöznek az igazságért, boldogok a szomorúak, a síróak. És ugyanez az üzenet hangzik el keresztelő János felé. A napokban olvastuk ezt az evangéliumi szakaszt, amikor János küldi a tanítványait, mert ő, aki az előfutár, ő, aki várakozik az Úr érkezésére, elbizonytalanodik. Másfajta istenként jön el, mint ahogy ön ő várja, másként cselekszik, és akkor azt mondja, mondd meg, te vagy-e az, akinek el kell jönnie, vagy mást várjunk? És Jézus válasza nem egy egyszerű megerősítés, mert ez kevés lenne. Ő ettől többet tesz. Azt mondja, mondjátok meg Jánosnak, vakok látnak, sánták járnak, betegek gyógyulnak, börtönben lévők szabadulnak, és a szegényeknek hirdetik az evangéliumot. És ez Jánosnak elég. Most már érti. Az Isten a maga teljességében, maga gazdagságában jön el, más módon, mint ahogyan a sokszor várnánk igazságosztóként, vagy valamiféle olyan kényelmes társadalomnak a kialakítójaként, ami számunkra is könnyen befogadható. Ő úgy jön el, mint aki fülébe veszi a kicsinyek kiáltását, a kicsinyek sóhajtását, magáévá teszi azt, és megkönnyörül rajta. Jézus tanít bennünket ebben. Tanít bennünket, és a keresztségben meg is kaptuk ennek a krisztusi cselekvésnek, gesztusnak a lehetőségét. Nem mást akarunk tenni, nem másként akarunk együttérzőek lenni az alacsony rendűekkel, a kicsinyekkel, mint hogy az irgalmasság cselekedeteivel, az isteni irgalommal fordulunk feléjük, egymás felé. Az Úr érkezik, hogy irgalmazzon nekünk, életre vezet bennünket, meghallgatja kiáltásunkat, mert nekünk már irgalmazott az Isten. És éppen ebben az irgalmazó isteni gesztusban fedezzük fel a mai evangéliumnak az üzenetét, Emmánuel, velünk az Isten. Úgy van velünk az Isten, hogy irgalmaz, úgy van velünk az Isten, hogy életre vezet, úgy van velünk az Isten, hogy készségessé tesz bennünket Krisztus módjára, mások kiáltásának a befogadására, az együttérzésre és az isteni irgalmasság cselekedeteinek a gyakorlására. Adventi várakozásunk termékeny várakozás. Szeretnénk vágyainkat megtisztítani, szeretnénk Krisztus módjára élni, szeretnénk Krisztus módjára cselekedni. Erre ösztönöz bennünket a mai evangélium és annak tanítása. Emmánuel, velünk az Isten. Emmánuel azt jelenti, irgalmazott nekünk az Isten. Emmánuel azt jelenti, meghallgatja a kicsinyek kiáltását. Emmánuel azt jelenti, értünk, velünk van az Isten, ha Krisztus módjára cselekszünk. Amen. Testvéreim, szűzanyánk közbenjárását kérve forduljunk a mennyei Atyához. Add, Urunk, hogy mi is a szűzanya bizalmával hagyatkozzunk a Te gondviselésedre. Kérünk téged, hallgass meg minket.
Engedd, Urunk, hogy miként a szűzanya, úgy mi is Krisztus hordozók legyünk a világban. Kérünk téged, hallgass meg minket. Add, Urunk, hogy Krisztusi küldetésünkben álljon mellettünk szűzanyánk, a jó tanácsnak anyja. Kérünk téged, hallgass meg minket. Add, Urunk, hogy apostoli fáradozásaink közben töltsön el minket a Szentlélek ereje és vigasztalása. Kérünk téged, hallgass meg minket. Halottainknak pedig minden buzgolkodásukért add bőséges jutalmadat. Kérünk téged, hallgass meg minket. Istenünk, örök pásztorunk, aki ajándékait sokszínűségével és gazdagságával építed, és szereted erejével kormányozod egyházadat, add az apostolok bölcsességét és szeretetét László kinevezett püspökünknek, akit a Pécsi Egyházmegye közösségének vezetésére hívtál, hogy közöttünk jó pásztorként, az élő Krisztus képmásaként lássa el szolgálatát. Kérünk téged, hallgass meg minket. Mennyei Atyánk, add, hogy mindig legyenek olyanok, akik nem csak szavakkal, de döntéseikkel és cselekedeteikkel is vállalják azt, hogy hatalmas szőlődben, az egyházban, mint papok munkálkodjanak. Kérünk téged, hallgass meg minket. Urunk és Istenünk, Te bőségesen adott kegyelmedet mindazoknak, akik kitárják előtted szívüket. Add, hogy soha ne zárkózzunk el, hanem kegyelmedet befogadva tegyünk róla tanúságot az emberek előtt. Krisztus, a mi Urunk által. Amen. Imádkozzatok, testvéreim, hogy áldozatunk kedves legyen a mindenható Atya Isten előtt. Urunk Istenünk, a szent áldozat, amelyet most neked bemutatunk, tegyen kedvessé minket színed előtt, hogy részesüljünk fiad örök életében, aki halandó természetünket magára véve meggyógyította azt, aki él és uralkodik mindörökkön örökké. Az Úr legyen veletek!
emeljük föl szívünket. Adjunk hálát Urunknak, Istenünknek. Mert valóban méltó és igazságos, illő és üdvös, hogy mindig és mindenütt hálát adjunk néked, mi Urunk szentséges Atyánk, mindenható örök Isten, Krisztus a mi Urunk által. Őt előre hirdette a próféták szózata, és kimondhatatlan szeretettel hordozta az üzanya. Az ő közelettét jelezte keresztelő János, majd bizonyságot tett arról, hogy már hozzánk érkezett. Ő megadja nekünk, hogy születésének ünnepét örvendezve várjuk, és így imádságban virrasztva, dicséretében újongva találjon minket. És ezért mi is, miként az angyalok és főangyalok, a trónot körülálló hatalmas égi szellemek, és minden seregek a mennyben a te dicsőséget himnuszát zengjük, és velük együtt vég nélkül énekeljük. Valóban szent vagy Istenünk, minden szentség forrása. Kérünk, szenteld meg ezt az adományt, árad rá szent lelkedet, hogy számunkra a mi Urunk Jézus Krisztus teste és vére legyen. Ő, mielőtt önként átadta magát a szenvedésre, kezébe vette a kenyeret, hálát adott, megtörte, tanítványainak adta, és így szólt. Vegyétek, és egyetek ebből mindnyájon, mert ez az én testem, mely értetek adatik. A vacsora után ugyanígy kezébe vette a kelyhet, és majd ismét hálát adott, odaadta tanítványainak, és így szólt. Vegyétek, és igyatok ebből mindnyájon, mert ez az én vérem kelyhe, az új és örök szövetségé. Ez a vér értetek és sokakért kiontatik a bűnök bocsánatára. Ezt cselekedjétek az én emlékezetemre. Íme hitünk szent titka. Halálodat hirdetjük, Urunk, és hittel valljuk fel támadásodat, amíg el nem élsz. Ezért fiat halálának és feltámadásának emlékét ünnepelve, felajánljuk neked, Istenünk, az élet kenyerét és az üdvösség kelyhét, és hálát adunk, mert arra méltattál minket, hogy színed előtt állhatunk és szolgálhatunk neked. Kérve kérünk, gyűjtsön egybe a Szentlélek mindnyájunkat, aki Krisztus testében és vérében részesülünk. Visel szíved el, Urunk, egyházasság az egész világon. Tedd tökéletessé a szeretetben Ferenc pápánkkal, György püspökünkkel és az egész papsággal együtt.
Emlékezzél meg a feltámadás reményében elhunyt testvéreinkről, és mindazokról, akik irgalmatban bízva távoztak el a világból, bocsásd őket szent színed látására. Könyörülj kérünk mindnyájunkon, hogy Isten anyjával, a boldogságos Szűz Máriával, Szent József felező jegyesével, a szent apostolokkal és minden szenttel együtt, akik a világ kezdete óta kedvesek voltak előtted, részesei lehessünk az örök életnek, és dicsőítve magasztaljunk téged, Jézus Krisztus a te fiad által. Ő általa, ő vele és ő benne, a tiéd mindenható Atya Isten, a Szentlélekkel egységben, minden tisztelet és dicsőség mindörökkön örökké. Amen. Isten úgy szeretett minket, hogy üdvözítőt küldött nekünk, aki testvérünké lett, ezért merünk így imádkozni. Mi atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved, jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Minden napi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsásd meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek. És ne vígy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól. Szabadíts meg, kérünk, Urunk, minden gonosztól, adj kegyesen békét napjainkban, hogy irgalmadból mindenkor bűn és baj nélkül éljünk, míg reménykedve várjuk az örök boldogságot, és üdvözítőnknek, Jézus Krisztusnak dicsőséges eljöttét. Mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mindörökké. Amen. Urunk Jézus Krisztus, te azt mondottad apostolaidnak, békességet hagyok rátok, az én békémet adom nektek. Ne vétkeinket nézzed, hanem egyházat hitét. Őrizd meg szándékod szerint békében, és add meg teljes egységét. Aki élsz és uralkodol mindörökkön örökké. Az Úr békéje legyen veletek mindenkor. Engesztelődjetek ki szívből egymással. Legyen békesség köztünk mindenkor. Békeled. Békeled. Íme az Isten báránya, íme, aki elveszi a világ bűneit. Boldogok, akiket meghív asztalához Jézus, az Isten báránya. Uram, nem vagyok méltó, hogy hajlékomba jöjj, hanem csak egy szóval mond, és meggyógyul az én lelkem. Krisztus teste és vére.
Mondjuk el együtt a lelki áldozás imáját. Uram Jézus Krisztus, hiszek benned, imádlak téged, és szeretlek téged teljes szívemből. Bánom minden bűnömet, mert szeretnélek magamhoz fogadni a szent áldozásban, hogy veled élhessek. Jöjj hát, ó Jézus, legalább lélekben költözz a szívembe, és védj lakást benne örökre. A mi Úrunk Jézus Krisztus teste őrizzen meg engem az örök létre. Köszöntelek, ó Jézus, az én szegény szívemben. Neked adom magamat egészen. Tied akarok lenni életemben és halálom után is. Amen.
Könyörögjünk. Urunk Istenünk, add, hogy befogadjuk lelkünk templomába irgalmas üdvözítőnket, és így megváltásunk közelgő ünnepére méltó tisztelettel készüljünk. Krisztus, a mi Urunk által. Kedves testvérek, a mai szent áldozásban az az igazság is föltárult előttünk, Emmánuel velünk az Isten, az jelenti bennünk az Isten. Ennyire együttérző, ennyire éltetni akar, és ennyire közel hozza hozzánk az Atyának az irgalmát. Menjünk tehát, és legyünk együttérzőek, halljuk meg a kicsinyek hangját, és bátran tegyük az irgalmasság testi-lelki cselekedeteit. Áldott napot kívánok mindenkinek. Az Úr legyen veletek. Legyen áldott az Úr neve. Segítségünk az Úr nevében, aki az eget és a földet alkotta. Áldjon meg benneteket a mindenható Isten, az Atya, a Fiú és a Szent Lélek. Szent mise véget ért, menjetek békével. Istennek legyen hála.